Ha már a csinosságról, szexisségről beszélünk, akkor van egy dolog, amit szerintem nem lehet megkerülni, és ez nem más, mint a frizura. Mert egy nőnél a haj mindent eldönt. Hogyha jó a hajad, jobban indul a napod, jobban érzed magad akár a legegyszerűbb outfitben, akár egy legegyszerűbb hétköznapon is déva és szexistenőnek érezheted magad. Azt hiszem, hogy ezt mindannyian megtapasztaltuk már életünkben. Hát mi nők sajnos így vagyunk húzalozva, de hát azt hiszem, hogy egyébként ez a férfiaknál sincs másként. A haj az önbizalom egyik legerősebb alapja, úgyhogy most nézzük meg, hogy mik azok a hajtrendek, amik segíthetnek abban, hogy jól érezzük magunkat a bőrünkben. Olyan frizurákat, trendeket, ötleteket hoztam el nektek, amik tényleg a mindennapokban is használhatóak. Kezdjük a fufruval, mert hát azért ez egy veszélyes teret. Nagyon sokszor, amikor a nők fufrut vágatnak, 2 hét múlva már azt is megbánják, hogy megszülettek, mert a hagyományos fufru az nagyon sok törődést igényel. Azt állítgatni kell minden reggel, jön egy kis szélfuvallat, és tönkreteszi a nehezen megalkodott fufrudat. Szóval nem könnyű a fufrus lányok élete, ezt mondhatjuk, de mostani trendekben szerencsére egy olyan megoldás divatos, amit könnyű kezelni. Ez az oldalra söpört fufru, ami tényleg egy picit rövidebb, de azért nem annyira, hogy nehéz legyen karbantartani, és nem is kell, hogy minden szál pontosan illeszkedjen. Különböző hosszakból lehet választani, lehet olyan hosszú akár, hogy be tud tenni a füled mögé, és az is egy tök jó megoldás. Hát nekem is egy ilyen hasonló oldalra söpörhető fufrum van. Szóval ez mindenképpen jó azoknak, akik nem akarnak túl nagy elköteleződést, de azért mégis incselkednek a fufru ötletével. Szerintem egy nagyon-nagyon jó stílus, sokféleképpen lehet hordani, bármilyen hozhoz, bármilyen textúrához működik, és reggel sem kell annyit vacakolni vele. Nem uralja le az arcot, inkább nagyon szépen keretezi, és szerintem egy abszolút nőies stílus. Egyébként nem csak ez az oldalra söpört fufru lesz divatos, hanem maga az oldal választék is. Ugye az elmúlt években ez a baltával szétválasztott választék, középválaszték volt divatos, ez továbbra is menő, de hogyha szeretnél egy kis változatosságot, lehet, hogy fodrászhoz sem kell menned, csak egyszerűen most oldalt választod el a hajadat, mert ez most nagyon-nagyon népszerű, pont úgy, ahogy én is csinálom. De van egy másik változata is a frufrunak, olyan nehéz szó ez a frufru, na mindegy, szóval, hogy van egy másik változata is, ami szintén ad egy kis lehetőséget a játékosságra, és ezt úgy hívják, hogy Disconnected Bangs, aminek a lényege, hogy nem egy ilyen egybefüggő fufru, amit így hajlakozgatnod kell, hogy ne mozduljon el, hanem egy ilyen összeköttetés nélküli fufru, amiben lehetnek kis lyukak, lehet egy kicsit játékosabb, egy kicsit tépettebb akár, többféle hozban is lehet választani, lehet rövid, akár szemöldök fölött érő, hosszabb, oldalra menő. A lényege az, hogy egy picit rendezetlen hatása van ennek is, ezáltal sokkal könnyebben kezelhető, és hogyha a szél egy kicsit megborzolja, még akkor is jól néz ki. Egyébként ezeknek a fufruknak van egy nagy előnye, hogyha hosszú a hajad, és szereted összefogni, akár lófarokba, akár kontyba, nagyon-nagyon segíti azt, hogy továbbra is legyen egy frizurád, tehát ad egy szép keretet az arcodnak, és hogyha sietsz és összefogod a hajadat, akkor is van frizurád. A szezon legnagyobb befutója egyértelműen a bob frizura lesz, és egy kicsit most elfelejtjük a hagyományos francia bob frizurát, helyette jön a graduated bob, vagyis egy átmenetes bob frizura, ami egy kicsit előrefelé hosszabbodik, de nem a régi Karen típusú bobra gondolok, hanem ez egy picit lazább, egy picit tépettebb, egy kicsit vagányabb, inkább egy kicsit grunge-osabb, kicsit nyersebb, szándékosan nem tökéletes frizura. Azoknak jó választás, akiknek tetszik a bob, de nem szeretnének túl tökéletes minden hajszál a helyén típusú bobot. Ezeknek szerintem van egy ilyen edgyiség, egy stílusossága, és egyben nőiessége, úgyhogy ha hajvágáson gondolkozol, szerintem ez egy jó megoldás lehet. Egyébként az ilyen rövidebb típusú hajakban, a bob frizurában, illetve bármilyen ilyen középhosszú hajban, vagy rövidebb hajban nagyon-nagyon divatos ez az óriás volumen továbbra is, majdhogy nem ilyen felhőszerű haj, és én nekem ezek nagyon-nagyon tetszenek, szerintem van egy ilyen
nagyon fiatalos bájossága, úgyhogy akár ilyet is lehet választani. Itt bizony azért kell ezzel dolgozni, hogy ezt a volument elérd, de hát mindent a szépségért, úgyhogy szerintem ezek is nagyon-nagyon csinos és nőies és kifejezetten trendi frizurák. Ezzel párhuzamosan mindennek az ellentéte is visszatér, természetesen. Ez a nagyon éles, szögletes, vonalzóval vágott bob, ami ugye a 2000-es évek haj trendjeire emlékeztet, de sokkal kifinomultabb módon. Ez az a fazon, ami mindent élesít, az arcélt, az öltözeted, az egész megjelenésed. Puhább, kerekebb az arcod, ez kifejezetten jól tud állni, mert ad egy struktúrát az arcnak. Az, hogy milyen hosszú legyen, azt mindenképp konzultáld meg a fodrászoddal, mert ez a nyakhoztól, arcformától, nagyon sok mindentől függ, de minden változatban divatos lesz. Ez egy kicsit karbantartósabb, macerásabb frizura, hiszen reggel is oda kell rá figyelni, többször kell vágatni is, de hogyha valaki szereti a határozott, erőteljes megjelenést, akkor ez bizony nagyon üt. Egy nagyon érdekes új stílus a beatnik hangulat, ami egy picit olyan, mint hogyha mondjuk egy lenőtt pixie vagy bob frizura lenne, egy ilyen rétegesen vágott, nagyon laza, nagyon hippis, ilyen művészi stílusú frizura. Nagyon-nagyon jól néz ki textúrált hajjal, hullámos vagy göndör tincsekkel, de legyen természetes, lehet levegőn szárítani, lehet ilyen ujjal rásegíteni a textúrára, diffúzorral szárítani. Nem néz ki belőtt frizurának, de az a fajta, amivel igenis kell foglalkozni, hogy azok a textúrák azok úgy álljanak, hogyha egyenes a hajad, akkor is legyen egy megjelenésed vele. Szóval ezt abszolút a magabiztos, kicsit művészies, kicsit hippis, bohém hölgyeken tudom elképzelni, és szerintem nagyon divatos, és nagyon stílusos is. Egyébként ez a tavasz-nyár az abszolút a hullámos vagy göndörhajúaknak a szezonja, szóval, ha ilyen hajad van, akkor ne egyenesítgess semmiképpen, hanem inkább próbáld megmutatni a gyönyörű textúráját a hajadnak. Mindenképpen legyen ápolt, ez nagyon fontos, tehát a tincsek maguk is legyenek határozottak és egészségesek. Nagyon sokféle technika van ennek a textúrának a kiemelésére, göndörítő habok, krémek, diffúzorral szárítás, lehet kapni ezt a göndörítő hajkefét, amitől még inkább egy ilyen határozottsága lesz a hullámoknak. Úgyhogy, ha ilyen típusú hajad van, inkább azon gondolkozz, hogy hogyan tudod megmutatni a szépségét ennek a textúrának, ahelyett, hogy eltüntetnéd. Úgyhogy göndörhajúak, hullámos hajúak, ez most abszolút a ti szezonotok, mutassátok meg a gyönyörű hajzóhatagotokat. A hosszú hajúaknál továbbra is a rétegezett vágás hódít. Ez lehet akár ez a 90-es évek szupermodell haja, amikor ez a pillangó vágás dominál, tehát ez a nagy volumenű, gyönyörű haj, de lehet akár egy kicsit erőteljesebb rétegeket is vágni, ez a shaggy, ez inkább a bevállalósoknak a kicsit ilyen edgy, kicsit különlegesebb, művésziesebb hatásra törekvőknek tudom elképzelni, de azért, mert hosszú hajad van, nem feltétlenül kell, hogy mindegyik hajtincs egyforma hosszú legyen, nyugodtan vágathatsz bele ilyen rétegeket, és akkor lesz egy mozgása, egy játék a hajadnak, és nem csak lóg, mint a körkislánynak. Egyébként, hogyha hosszú hajad van, akkor feltűzést is választhatsz. Nagyon divatos ez a francia csavar, ami a 80-as években is divatos volt. Akkor egy ilyen nagyon tupírozott, nagyon lebetonozott, lefésült, egy ilyen nagyon struktúrált, szabályos változata volt divatos. Hát most nem ilyen, mert sokkal természetesebb, bohémabb, lazább formában tér vissza. Tehát ezek a csavarások nagyon-nagyon divatosak lesznek, de a lényeg az, hogy itt is a szép haj, a szép minőségű haj van a fókuszban, és egy kicsit lazábban, akár lehet ilyen oldaltincsekkel is játszani. Este lehet egy kicsit komplikáltabb csavarásokat, vagy dupla csavarásokat is létrehozni, viselhetsz hajékszereket, kiegészítőket, ezek is nagyon-nagyon divatosak lesznek, tehát ezeket a feltűzéseket abszolút díszítheted csatokkal, kövekkel, kendőkkel, minden belefér, mert ezek is nagyon divatosak lesznek most. Na és akkor beszéljünk a színekről is, mert hát ott is történnek dolgok. A szőkék közül az Ice Beige Blonde lesz a legnagyobb befutó, ami nem
hideg és nem is meleg árnyalat, sokkal inkább egy ilyen pezsgős, kréme, egy pici arannyal fűszerezve, amitől az egész haj sokkal fényesebbnek és egészségesebbnek látszódik. Az egészségen most, ahogy látjátok, nagyon nagy hangsúly van, úgyhogy ha szőkében gondolkozol, akkor felejtsd el most ezt a hidrogénezett platina szőkét, ez most nem menő, hanem inkább válasz ezekből, mert itt azért viszonylag nagy színpalettából lehet választani, világosabb, középszőke, szóval szerintem mindenki megtalálhatja a hozzáillő színmélységet, de maga az árnyalat egyébként nagyon sok bőrtónushoz illik, úgyhogy tényleg tök jól ki lehet használni, szerintem egy nagyon elegáns és nagyon ilyen picit luxus sugárzó hajszín ez. A barnák világában is az erős, gazdag tónusok erősödnek, a cherry mocha, illetve a wine brunette, azok alapvetően barna alapból indulnak ki, és ehhez jön de van bennük egy mély, vöröses, borosas vagy cseresznyés árnyalat. Nem rikítanak, hanem inkább sejmesen érzékiek. A red velvet, illetve a burnt copper azok is itt mozognak, csak ezek sokkal erőteljesebb, élénkebb árnyalatok. Hát ahogy látjátok, a vörös most nagyon berobban ebben a szezonban, de borzasztóan fontos ezeknél az árnyalatoknál, hogy tényleg a haj egészséges, fényes, sejmes legyen, mert ezek a színek csak ekkor érvényesülnek. Az Amber Glow, ez a borostyános, kicsit rezesebb árnyalat, és az általános vöröses irány abszolút azt mutatja, hogy a melegebb árnyalatok fognak dominálni. Ezek a színek napfényesek, ragyogóak, és tényleg felhúzzák az egész megjelenést. Aztán természetesen ott vannak ezek a gazdag brunettek, a gazdag, mély barnák, amik kávés, mokkás, eszpresszós árnyalatok, ezek is inkább neutrálisak, tehát se nem túl hideg, se nem túl meleg, és abszolút klasszikusak, abszolút időtállóak, és bármilyen szezonban hordhatóak. A mellírozásról is szeretnék egy kicsit beszélni. Most nem lesz divat ez a nagyon erőteljes, vastag, nagyon látható mellírozás, sokkal inkább a hajszínek összemosása. Tehát lehet akár 3-4 különböző árnyalat is egy hajban, viszonylag egymáshoz közel álló árnyalatok, amiket úgy mosnak össze a hajba, hogy teljesen természetesnek hat, de mégis van egy ilyen 3D-s hatása, egy mozgása a hajnak, szerintem elképesztően gyönyörűek, úgyhogy ezt lehet mondani, hogy ez a szezon, ez nem az extremitásról szól, hanem sokkal inkább a tudatosságról. Hogy úgy változtatsz, hogy magadat erősíted fel, és nem elbújsz egy frizura vagy egy hajszín mögé, hanem a saját szépségedet és szép dolgokat magadon, ezeket hozod előtérbe. Szerintem ez nagyon jól rezonál ahhoz a trendhez, amit ugye a divat trendeknél is mondtam, hogy az önkifejezés, az, hogy megmutasd önmagad, hogy légy hű önmagadhoz típusú vonulat, ez most nagyon-nagyon népszerű a divat minden részén. Egyébként most egy picit inspiráltam önmagamat is, bár ma egyébként pont nagyon tetszik a hajam, megmondom őszintén, de egy kicsit kedvet kaptam ahhoz, hogy én is változtassak. Mit gondoltok? Legyen ebből fodrász, vagy ne legyen? Mit mondtok nekem? Igen, vágasd le! Azt mondjátok, hogy legyen változás? Fú, pont ma, amikor jó a hajam. Na jól van, meggyőztetek. Sose álltam ellen a változásnak, most sem fogok. Nézzük, hogy mit tud kihozni ebből a hajból a fodrász. Na hát itt vagyok a Szívvel szalonban, és már meg is lett mosva a hajam, és mindjárt lecsapatjuk az egészet, nagyon izgi. Szóval ez itt Zeki, az én szuper fodrászom. Say hi, Zeki! Hello everybody! Szóval ő fogja most lecsapni a hajam, és majd segít egy kicsit eligazodni a hajápolás rengetegében is. Most beszélni fogok egy kicsit nektek a termékekről, amiket használni fogok, a tökéletes eredményért. Először is szeretnénk azt, hogy a haj az szép és ápolt legyen, és ehhez molekuláris szinten járul hozzá ez a K18-as termékcsalád, úgyhogy most ezt fogom használni, hogy nagyon szép és ápolt legyen Virágnak a haja, tényleg ragyogó és sejmes.
Javaslom, hogy próbáljátok ki, mert szerintem nagyon elégedettek lesztek az eredménnyel, különösen, hogyha szőke a hajatok. Most ezt a Wow haj primert fogja használni, ami Chris Appletonnak a terméke, amiről én nem tudtam, hogy az ő terméke, Kim Kardashiannak a fodrásza, és ez egy ilyen előkészítő hajspré, ami gyakorlatilag segíti a szárítást, nincsen benne alkohol, úgyhogy ezáltal sokkal gyorsabban fog száradni a haj, könnyebb beszárítani, és egyébként göndörhajhoz is nagyon jó. Tehát a lényeg az, hogy a víz az gyorsabban elpárolog a hajból, és gyorsabb lesz az egész procedúra gyakorlatilag. Most ezt a Lanza terméket fogjuk használni, ami gyakorlatilag segít a volumen elérésébe, de a hajtőnél. Tehát abban segít, hogy megemelje a hajtövet, és ezáltal egy nagyobb volumen tudjunk elérni. A következő termékünk az a Ref hajfény. Ez egy olyan termék, ami ragyogóan fényessé varázsolja a hajat. Tényleg olyan leszel, mint hogyha egy hollywoodi partiról érkeznél. Lehet nedvesen is használni, szárazon is lehet használni, göndörítés, hajformázás után is, és tényleg olyan fényes lesz, hogy a légy is segre esik rajta. És azt mondja, hogy minden lánynak szüksége van egy ilyen termékre. És most következik a legdrágább terméke, ez nagyon-nagyon drága, de hát azt mondja, hogy ha szép eredményt akarsz, akkor azt meg kell fizetni. Ez egy Balmain volumen növelő spray, egy kicsit olyan, mint a ragasztó. Tehát ilyen nagyon erőteljes hatású, szóval csak a hajtövekhez szabad használni, és nagyon segít abban, hogy jó volumen tudjunk elérni. Egy kicsit olyan egyébként, mint a száraz sampon, csak nem hagy fehér nyomot, tehát ezt a kis maradékot nem hagyja rajta a hajon, és szekciónként kell vele dolgozni, és így a hajtövet nagyon szépen megemeli, és jó távolságra kell, tehát egy viszonylag nagyobb távolságra kell tartani a hajtól, de nagyon klassz termék. Oké, Zeki, mit javasolsz, hogy mi lenne a legjobb új hajstílus nekem? Én azt mondom, hogy ma rövidre vágjuk. Azt mondom, hogy csináljunk valami olyasmit, mint az Emily Párizsban bob frizurája. Hát neked egy kicsit vékonyabb szálló a hajad, úgyhogy majd meglátjuk, hogy milyen lesz, de ez a javaslatom. Let's do it. Na, hát és itt a végső eredmény. Zeki csodát csinált. Nézzél csak le egy kicsit. Látjátok, itt van egy nagyon szép volumen. Egyenes, telt végeket vágtam neki, mert nem akartam, hogy még vékonyabbnak látszódjon a haja. Itt is adtam egy kis volument a hajnak, és egy nagyon szép oldalra söpört féloldalas fufrut készítettünk, és többféleképpen viselhető, egyenesen, kifelé, befelé szárítva. Remélem, hogy tetszik neked. És a termékeknek köszönhetően nagyon szép, fényes és telt hatású a hajad. Remélem, hogy elégedett vagy vele. Igen, nagyon köszönöm. Thank you.
Na hát vissza is értem, itt láthatjátok most már teljes életnagyságban a frizurámat. Kíváncsi vagyok nektek, hogy tetszik, én nekem nagyon. Azért most egy kicsit lelapult ez az óriás volumen, amit csinált nekem az Eki, de azért még mindig van tartása, és a hajam az olyan, mint a sejem. Nem tudom, mit csinált vele, de ezek a cuccok, amiket rákent, ez valami egészen fantasztikus. Úgyhogy, na, ez lett az új frizurám, bevállalós vagyok szerintem, vagy nem. Na mindegy, kíváncsi vagyok, hogy tetszik nektek az új stílus, meg arra is kíváncsi vagyok, hogy ti bevállalnátok-e valami új frizurát, hogy tetszette valami a trendek közül, kaptatok-e valami jó ötletet, hogyha igen, akkor írjátok meg a komment szekcióba. Egyébként, hogyha szeretnétek kicsit változtatni a stílusotokon, de mondjuk nem hajban, hanem öltözetben gondolkodunk, akkor ajánlom figyelmetekbe a 7 napos stílus újratervezés című kis e-bookomat, amiben tényleg 7 nap alatt teljesen át tudod gondolni a megjelenésedet, a stílusodat, és szerintem nagyon-nagyon segítség azoknak, akik egy kicsit szeretnék följebb emelni a megjelenésüket, beteszem a linket a leírásba, úgyhogy megtalálhatjátok ott is. Szóval, hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek szépen, hogy adj egy nagy lájkot. Tudjátok, hogy ez nekem nagyon jó visszajelzés. Oszd is meg, hiszen lehet, hogy más nőtársunk is szeretne valami klassz kis frizurát. A feliratkozást már nem is említem, mert nyilván már mindenki feliratkozott a csatornára, meg megnyomta a kis csengőcskét is, mert hát szuper jó videókkal készülök. Jön a parfüm kollekciós videó, jön az ázsiai smink videó, jönnek a színtrendek, fehér nemű trendek, és még rengeteg más izgalmas és érdekes téma, úgyhogy tényleg megéri feliratkozni. Egyébként kövessetek kérlek a többi social media felületemen is, ezeket is be fogom tenni a leírásba, mert ott még azért nagyon gyengén teljesítünk, úgyhogy kell a támogatásotok ott is. És ha már erről beszélünk, akkor köszönöm a támogatást a csatornatagoknak is, nagyon hálás vagyok a támogatásotokért, és természetesen neked is, aki itt voltál velem ma is, és végignézted ezt a videót. 1000 hála neked az új frizurámmal. Úgyhogy nagyon köszi, hogy itt voltál velem ma is, és találkozunk hamarosan. Szia!